A republikánus párt legnagyobb ellensége a biológia, a demokratái pedig saját balszárnya. Erdélyi Rezső Krisztián vagyok, politológus, ez pedig a Törzsek a dombon. A mai videóban amellett igyekszem érvelni, hogy amit a novemberi félidős választásokon látni fogunk az Egyesült Államokban, az valójában egy roncsderbi. És mindkét nagy párt közelebb áll a dezintegrációhoz, semmint az egységhez. Illetve bármelyik házban többséget szerzők nem győzelmet aratnak a másik felett, hanem egyszerűen csak kevésbé borzalmasan szerepelnek. Nem ezzel akartam kezdeni, de érdemes talán felhívni a figyelmet egy friss kutatásra, ami szerint Pennsylvania állam szenátorának, John Fettermannek a népszerűsége 48% a saját államában, és 52% azt szeretné, hogyha elhagyná a demokrata pártot, miközben folyosói pletykák szólnak arról, hogy a republikánusok egyébként sűrűn udvarolnak neki, hogy üljön át az ő frakciójukba. Fetterman persze kijelentette, hogy neki esze ágába sincs pártot váltani, már csak azért sem, mert egyébként ő egy borzalmas republikánus lenne, aki állandóan a demokratákkal szavaz együtt, és egyetlen olyan eset van, amikor ő elgondolkodna azon, hogy átül a republikánus frakcióba, ez pedig az, hogyha a demokrata párt az tisztán Izrael ellenes párttá válna, mert hogy ez neki egyfajta erkölcsi iránytű. És itt érdemes bekapcsolódni abba a kérdésbe, hogy miért is a legnagyobb ellensége a demokrata pártnak a saját baloldala. Néhány nappal ezelőtt Thomas Massey, a tisztségétől már elbúcsúzó, hiszen az előválasztást elvesztette, egy tisztségétől már elbúcsúzó Kentucky republikánus képviselő nyújtott be egy törvényjavaslatot, ami arról szólna, hogy vágják el Izraeltől a katonai támogatást, és számtalan humanitárius támogatást is, amit eddig Izrael megkapott az Egyesült Államoktól. És itt nem az az érdekes, hogy a benyújtó, tehát maga Massey volt az egyetlen republikánus, aki megszavazta volna ezt a törvényjavaslatot, és az összes többi republikánus ellen szavazott, ami egy kivételes egység a párton belül, hanem éppen a másik oldal. Ugyanis ha a demokrata pártnak a számait nézzük, akkor többen szavaztak a javaslat mellett, mint ellene. Egészen konkrétan 110 demokrata képviselő megszavazta ezt a javaslatot, és mindössze 98 szavazott ellene. Sőt, nem csak, hogy megosztotta magát a pártot ez a szavazás, de a párt elitet is megosztotta méghozzá nagyon erősen, hiszen ha belegondolunk abba, hogy a párt két legerősebb embere, az a kisebbségi vezető, illetve a kisebbségi VIP, aminek elég nehéz magyar megfelelőt találni, akkor azt látjuk, hogy Hakeem Jeffries, a kisebbségi vezető, ő ellene szavazott ennek a javaslatnak, ugye ő régóta Izrael támogatója, viszont a második ember, Katherine Clark, Massachusetts-i képviselő, ő pedig megszavazta ezt a javaslatot. A javaslat értelemszerűen nem ment át, hiszen körülbelül 100, pontosabban 98 demokrata képviselő ellene szavazott, illetve Massey kivételével egy republikánus. Massey kivételével az összes republikánus ellene szavazott, ugyanakkor egy jelzést mutat a tekintetben, hogy a demokrata párt az milyen törés mentén van jelenleg meghasadva. És ebből a szempontból érdemes vetni egy futó pillantást az éppen futó és lassan a végéhez közeledő előválasztási szezonra. Ugyanis ha megnézzük, akkor azt látjuk, hogy számos olyan képviselő, aki egyébként a Squadnak, tehát a progresszív szocialistáknak a tagja a képviselőházban, vagy pedig megválasztása esetén ide szeretne tartozni, ők számos nagyvárosi körzetben megnyerik a demokrata előválasztást, vagy azért, New York erre kiváló példa, vagy azért, mert egy prominens képviselő visszavonul, vagy pedig le tudnak győzni inkumbens képviselőket, olyanokat, akiket egyébként a pártelit támogat. Ugye 3 esetben történt meg ez New Yorkban, egy visszavonulás miatt, és 2 olyan esetben, amikor az inkumbens, és egyébként mondom még egyszer a pártelit által támogatott képviselőt, azt képes volt legyőzni az egyébként Zoran Mamdani New York-i polgármester és bevallottan szocialista polgármester támogatását bíró progresszív jelölt. És ugyanakkor azt is látni kell, hogy kisebb, persze szigorúan párton belüli sikereket képesek elérni a magukat demokratikus szocialistáknak nevezők olyan republikánus államokban is, mint Montana, bár itt nyilván az általános választást megnyerni nincs esélyük még képviselői szinten sem. De azért ezek figyelmeztető jelek a demokrata mainstreamnek. És a helyzet az az, hogy
a demokrata pártelit az problémát problémára halmoz. Ugyanis az történt, és ez talán a legkirívóbb példa a New York-i mellett, hogy Maine államban ugyan ők támogatták Janet Mills kormányzót, hogy legyen a kihívója, a demokrata kihívója Susan Collins, a republikánus szenátornak, aki egyedüliként képviseli a New Englandi államokat a szövetségi szenátusban, de mégis a választópolgárok egy gyakorlatilag kétharmados verést mértek rá, kétharmados bukás lett az ő osztály része, Graham Plattnerrel szemben, aki a progresszíveknek volt a jelöltje. Az már egy másik kérdés, és ezzel hosszan nem szeretnék foglalkozni, hogy azóta már Plattner sem jelöltje Maine állam demokrata pártjának, hiszen a múltból előkerülő problémás ügyei miatt vissza kellett lépnie a jelöltségtől. Itt gondoljunk akár a rasszista kijelentésére, akár a náci szimbólumot mutató tetoválásaira, akár a nőkkel szembeni erőszakos fellépésére, ami azért időről időre szexuális erőszakban is megjelenik. De a helyzet az mégiscsak az összességében, hogy a demokrata párt gyakorlatilag meghasadt annak mentén, hogy kik a centristák, és kik azok, akik a progresszív elképzeléseket képviselik a párton belül. És a helyzet az, és erre a Mazie által benyújtott törvényjavaslat, amire a videó elején utaltam, az nagyon jól reflektál, hogy ha és amennyiben ezt nem tudják kezelni, ezt a problémát, nem tudják kezelni ezt a helyzetet, akkor elindulhat egyfajta dezintegráció felé a párt, egyfajta szakadás felé a párt. Ezt tegyük hozzá, hogy az amerikai politikai rendszer az egy nagyon adaptív valami, tehát hogy képes az új kihívásokhoz alkalmazkodni, és azt is látni kell persze, és ezt nem szabad elhallgatni, és nem szabad eltagadni, hogy a Squad ugyan, tehát a progresszív szocialista képviselőknek a tömbje egy nagyon hangos kisebbség a képviselőházon belül, de hát azért mégiscsak kisebbség, és azt is látni kell, hogy ők sem sebezhetetlenek. Tehát vannak olyan képviselők, vannak olyan szövetségi politikusok, talán Alexandria Ocasio-Cortez a legismertebb közülük, de nyilván nem ő az egyetlen, akik gyakorlatilag sérthetetlennek tűnnek a saját körzetükben. Ugyanakkor vannak olyan kirívó példák, akár hogyha a Jamal Bowmanre gondolunk, aki szintén egy New York-i képviselő volt 2 cikluson keresztül, a Squad tagja, majd pedig elveszítette az előválasztást a 3. ciklusára készülve, mert azért a nagyvárosokban is csak egy ideig eladható a progresszív szocializmus. Ugyanakkor azt látni kell, hogy a republikánusok sincsenek jobb helyzetben. Hiszen ha megnézzük, akkor a republikánusok is meghasadtak, vagy meghasonlottak önmagukkal egy tekintetben, és ez pedig az életkor. Hogyha megnézzük, többek között egyébként a szenátus egy nagyon jó példa erre, az idősebb szenátorok jellemzően a centrista irányhoz tartoztak, akik vagy már visszavonultak, vagy éppen a visszavonuláson gondolkodnak. Ugye Mitch McConnell erre a legjobb példa, aki hosszú ideje küzd betegséggel, illetve hosszú ideig kórházban is volt, és jól látszik, hogy ők azt a fajta irányvonalat követik, amelyik sokkal inkább a republikánus pártnak a centrista része is. Ha megnézzük a fiatal szenátorokat, ők pedig sokkal inkább a trumpista, a radikálisabb szenátorok. Egy nagyon jó példa egyébként, hogy a legfiatalabb republikánus szenátorok közül 2, akik ebben a ciklusban megkezdték a működésüket, 2 már nem is szenátor, hiszen az egyik őjükből, J.D. Vance-ből az Egyesült Államok és így Donald Trump alelnöke lett, a másik őjükból, Malin szenátorból, pedig Oklahoma szenátorából belbiztonsági miniszter. Tehát valójában a helyzet az, hogy ha ugyanazzal a problémával küzdenek a republikánusok, mint a demokraták. Ha nem tudják a párton belüli problémákat, a párton belüli törésvonalakat kezelni, akkor a centrista republikanizmusra arra nagyon nehéz idők járnak, ugyanúgy, ahogy a demokratáknak a centristáira is nehéz idők járnak, hogyha nem tudják kezelni a párton belüli törekvéseket. A helyzet az, hogy ha megnézzük, és ez igaz egyébként mind a 2 pártra, a kongresszusnak az életkora az 1980-as évek óta az átlag életkora stabilan növekszik. Ma eljutottunk odáig, hogy az Egyesült Államok történetének 3. legidősebb kongresszusa van.
Ez elméletileg nem tűnik nagy különbségnek mondjuk a két párt között, hiszen amikor megkezdődött a jelenlegi kongresszusi ciklus, akkor mind a két párt mondjuk szenátorainak az átlag életkora az 64 év volt. Tehát nem volt egy jelentős különbség. Most a két papíron független, valójában demokrata New Englandi szenátort, Agnes Kinget és Bernie Sanders ebből a szempontból vegyük ki a kalapból, hiszen ők nem tartoznak hivatalosan egyik párthoz sem, még akkor sem, hogyha tudjuk, hogy az esetek 97-98%-ában egyébként a demokratákkal szavaznak együtt, sőt, hát Bernie Sanders, hogyha visszaemlékszünk, a demokratáknak volt az elnök jelöltje azon a bizonyos választáson, ahol azért, és ez mutatja, hogy a pártelitnek akkor még volt hatalma, ahol azért a pártelit az mindent megtett, és a végére kiderült, hogy sikeresen tettek meg mindent, hogy ne Sanders, hanem végül is Hillary Clinton legyen a demokrata párt elnökjelöltje, aminek aztán persze meg is lett a böjtje, hiszen Clinton kikapott Trumptól, és így kerül sor Trump első ciklusára. Egy soha meg nem válaszolható kérdés, hogy mi lett volna akkor, hogyha Donald Trumpnak az ellenfele nem Hillary Clinton, hanem Bernie Sanders. Vannak, akik azt mondják, hogy egy még csúnyább verés lett volna a demokraták felé, hiszen Sanders, mint radikális, progresszív, szocialista, és a 80-as években még a Szovjetunió nagy csodálója, még akkora eséllyel sem indult volna, mint Hillary Clinton, illetve vannak olyanok, akik pedig azzal érvelnek, hogy a fiatalokat Sanders képes volt megnyerni, eltérően Hillary Clintontól. Az egy másik kérdés, hogy jellemzően a nagyvárosi és az egyetemista fiatalságot volt képes megnyerni, akik meg egyébként is a demokrata pártnak az oldalán álltak. Tehát valójában a kongresszus ma egy rettenetesen öreg kongresszus, és ez főleg a szenátusra igaz. A szenátusba új tagok azért viszonylag ritkán jönnek. Ebből a szempontból a mostani félidős választás, ahol ugye a szenátus egyharmadát újra választják, az egy nagyon érdekes választás lesz, hiszen több szenátor, demokrata és republikánus szenátor egyaránt visszavonul, vagy azért, mert más választott pozíciót szeretne elérni, mint Tommy Tuberville Alabamában, de a többség mégiscsak azért, mert elérte azt a kort, ami után ő úgy gondolja, hogy nem szeretne tovább a politikában aktívan részt venni, és inkább visszavonul a politikától, és így lesz esély arra, hogy új embereket válasszanak be a szenátusba. A képviselőház az már egy kevésbé problémás helyzet ebből a szempontból, hiszen ott azért, már csak azért is, mert ugye 2 évente újra választják az egészet, és nem egy egész tagállam a választókörzete egy képviselőnek, hanem egy tagállamnak csak egy meghatározott választási körzete, sőt mondjuk a nagyobb városok esetében, gondoljunk New Yorkra, ami önmagában egy tucat választókörzet, akár egy városnak egy-egy része is. Egy körzet. Tehát itt azért gyorsabban cserélődnek az emberek, ugyanakkor itt is előfordul az, hogy valakik képesek hosszú évtizedekig egy kongresszusi körzetet képviselni, gondoljunk csak az olyan nagy öregekre, mint mondjuk Elliot Engel volt annak idején New Yorkban, akit éppen a már említett Jamal Bowman tudott legyőzni. De a helyzet az, hogy mind a két párt szembenéz ugyanazzal a problémával, és ennek a problémának a végkifejlete az lehet, hogy vagy szétszakadnak a pártok, amire én kisebb esélyt látok, hiszen mégiscsak egy olyan választójogi rendszerről van szó, meg mégiscsak olyan pártokról van szó, amelyek képesek alkalmazkodni az új problémákhoz, az új kihívásokhoz, vagy pedig a radikális lesz az új mainstream. És ez sokkal veszélyesebb az Egyesült Államok szempontjából, hiszen hogyha a demokrata oldalon a mainstream az a progresszív szocializmus lesz, a jobb oldalon pedig a republikánus oldalon a mainstream az a centristánál sokkal radikálisabb jobb oldal, akkor nagyon nehéz lesz, még nehezebb lesz azt az országot kormányozni, és bár az elnöknek jelentős hatalma van, és elnöki rendeletekkel nagyon sok mindent megtehet, de azért a helyzet az mégiscsak az, hogy egy a végletekig megosztott kongresszussal a háta mögött az elnök is sokkal gyengébbé válik, és az Egyesült Államok érdekérvényesítése is sokkal gyengébbé válik akkor, hogyha nincsenek olyan képviselők, nincsenek olyan szenátorok, nincsenek olyan szövetségi politikusok, akik képesek kvázi erős kézzel kormányozni az országot bármelyik oldalról. És azt látjuk, azt gondolom, a mostani novemberi félidős választásokon, hogy ennek a folyamatnak még valahol az eleje közepén tartanak a pártok. Tehát még nem kristályosodtak ki azok az erővonalak, hogy pontosan ki is lesz az úraházban, akár az egyik, akár a másik pártnál, tehát hogy képesek-e a progresszívak győzelmet aratni a centristák felett a demokratáknál, illetve képesek-e a trumpisták győzelmet aratni a republikánus párt felett házon belül. Ez utóbbira még egy darabig nem is
kaphatunk választ szükségszerűen, hiszen akkor derül ki, hogy a trumpistáknak mekkora ereje van, amikor már nem lesz Donald Trump, és már alkotmányosan sem lesz lehetősége arra, hogy egy újabb ciklusért elinduljon. Persze arra lehetősége van és lesz, és nyilván azért mindent meg is fog tenni, hogy egyfajta Trump nélküli trumpizmust tovább vigyen, legyen ez akár J.D. Vance-el, akár Marco Rubioval, de az a trumpizmus az már nem lesz ugyanaz a trumpizmus, mint amit magával Donald Trumpal elért a republikánus párt, amiről jelenleg az a mondás járja, talán nem véletlenül, hogy nem a pártnak van elnöke, hanem az elnöknek van pártja. Végső soron tehát a mostani választásnak, félidős választásnak a tétje az az, hogy valóban egy roncsderbit fogunk ellátni, és ennek az eredményeképpen felálló új kongresszus az képes lesz-e bármilyen hatást gyakorolni a jövőre, hiszen azért azt látni kell, hogy jelenleg mindkét nagy párt azzal foglalkozik érdemben, hogy ki legyen a következő elnökválasztáson az elnökjelölt. A demokratáknál ez még egy rettenetesen képlékeny dolog, a republikánusoknál azért már látunk 2-3 embert, akár Vance-t, akár Rubiót, aki erre esélyes lehet, de továbbra sem tisztázódottak még teljesen az erővonalak. Szóval novemberben azt gondolom, hogy valójában egy roncsderbit fogunk látni. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, hogyha szeretnétek egyéb tartalmukat látni, kövessetek Facebookon is, link a leírásban, illetve ha úgy érzitek, hogy támogatni szeretnétek a munkámat, azt is megtehetitek, link szintén a leírásban. Sziasztok!